Azerbajdzsán a tűzországa, és a kontrasztok országa is. Mivel a földben sok gáz volt, a régiek azért jöttek ide, hogy imádják a tüzet. Mivel a földben sok gáz van, na és olaj, a maiak azért jönnek ide, hogy kinyerjék a gázt meg az olajat, és ebből hatalmas profitra tegyenek szert. Meg is látszik az országon az a felemásság, amit egyrészt az olajból meg a gázból származó hatalmas gazdagság, az ebből következő modernizáció, a lenyűgöző modern épületek jelentenek, másrésztről pedig a hihetetlen szegénység vidéken, a sokszínűség, a rengeteg népcsoportnak a különböző kultúrája, a régi emlékek a selyemútról, a szovjet megszállásról, a perzsa időszakból, a kora kereszténységből, és a mai muszlim emlékek egy olyan országban, amely a legkeményebb ágát követi az iszlámnak, a síita muszlimot, mégis a boltokban több a pia, mint Magyarországon. A Kaszpi-parti szél és az olajból született gazdagság formálja Baku egyedi karakterét. Baku nem csupán egy főváros, hanem híd Európa és Ázsia között. Baku városa olyan, mint Azerbajdzsán maga. Keleti gyökerek, nyugati ambíciók.
Az azeri és örmény konfliktus hátterében a Szovjetunió áll. A Szovjetunió húzta meg annak idején úgy az etnikai határokat, hogy az örmények lakta Karabakh Azerbajdzsánhoz került, ami azóta is folyamatos konfliktusokat, háborúkat eredményezett. Azerbajdzsán ugyan 2023-ban az utolsó karabahi háborúban teljes győzelmet aratott, és Karabakh visszakerült Azerbajdzsánhoz, azonban az ország a mai napig kettéosztott, így van egy olyan területe, amit csak repülőgéppel lehet megközelíteni. Ma már Baku ikonja az a 2012-ben megnyílt kulturális centrum, amit az iraki brit építész Zaha Hadid tervezett. A centrum természetesen Heydar Aliyevről lett elnevezve, mint annyi minden más ebben az országban, de ez egy külön mese témája lesz. A mai modell mellett az emberiség ősi művei is megtalálhatók Azerbajdzsánban. Az UNESCO szerint a Gobustánban található sziklarajzok az emberiség történelmének mintegy 40 000 évét ölelik át. Ez egy tradicionális tánc. Régen többet táncolták a köveket, ezt idézik vissza a lányok most. A földből szivárgó földgáz régen sok helyen okozott spontán tüzet, mára a kitermelés miatt már csak egyetlen helyen, Janardagnál látható ez a jelenség. Azerbajdzsán földrajzilag és kulturálisan is erőteljesen kötődött Iránhoz, így az ősi időkben átvette a perzsák államvallásának tekintett zoroasztriánus vallást. A zoroasztrizmus Zaratusztrához kötődik, és az ókori iráni világ egyik meghatározó vallása volt. Központi gondolata a jó és rossz, igazság és hazugság erkölcsi küzdelme. A legfőbb isteni principium Ahura Mazda, a bölcsúr, az ember feladata pedig az, hogy jó gondolatokkal, jó szavakkal és jó tettekkel az igazi rend, az Asa oldalán álljon. A zoroasztriánusok nem tűzimádók. A tűz a tisztaság, igazság, fény és isteni jelenlét jelképe az ő vallásukban. Mivel az ősi időkben itt is spontán tüzek voltak, így adta magát, hogy ide építsék a templomokat. A szertartáshoz speciális ruhát kellett viselni, fehéret, amelynek része volt a maszk is, nehogy véletlenül a kiföccsenő nyálukkal beszennyezzék a tiszta tüzet. A templom azonban messze földről vonzott más hitűeket is, így különösen a hindu aszkétákat.
Az aszkéták meghalni jöttek ide, mert úgy hitték, hogy a tűz templomában meghalni kiváltság. Hosszú sorok vártak arra, hogy az eltávozottak átadják a helyüket az utánuk következőnek. Különböző módon siettették a halált. Forró hamun feküdtek, és elzsibbasztották a testüket, hogy leálljon a vérkeringésük. A hindu aszkétákat haláluk után elégették. Ez volt itt a krematórium. A zoroasztriánus vallás követőit azonban nem égették el, ők természetes halált haltak. Haláluk után viszont nem temették el őket, mert azzal beszennyezték volna a szent földet, hanem kirakták őket a mezőre, a madarak eledeléül, majd a megmaradt csontokat összegyűjtve edényekbe rakták, és azok fölé építményeket emeltek. Úton vagyunk az Iszap-vulkánok felé. Eszméletlen lepukkant ladával, és egy érdekes sofőr. Igen, az ajtó. A kormány is megérdemel néhány pillantást. Ez az azerbajdzsáni hullámvasutazás. Megérkeztünk az úgynevezett Iszap-vulkánokhoz, amelyek a földből kitörő gáz és sár elegye miatt olyanok, amilyenek. Azt mondják, köpködnek is, úgyhogy jobb, ha vigyázunk. Azt mondják, hogy nem forró, úgyhogy semmi bajunk nem lesz, hogyha ránk köp, de azért senki sem kívánja, hogy sárral legyen beborítva. A földön lévő Iszap-vulkánoknak körülbelül a fele van Azerbajdzsánban. Dili Baba az ősi temető melletti sziklákban élő szent volt, egy szent remete, akinek a halála után a teste érintetlen maradt. Ezért mauzóleumot, úgynevezett türbét építettek a csontjai fölé, ami ma zarándokhely. Úgy mondják, hogy ez a mecset a Kaukázus, tehát nem csak Azerbajdzsán, hanem a teljes Kaukázus legrégebbi mecsete. Szunita muzulmán mecset, annak ellenére, hogy az azeriak túlnyomó többsége síita muzulmán. A különbség a síita meg a szunita mecsetek közül az, hogy az utóbbiban lehetőség van arra, hogy a szent embereket a mecseten belül temessék el, lehetséges a földre borulva imádkozni, és a tetejükön félthold van, míg a síita mecsetek tetején semmi. Úgy látszik, hogy itt nem csak elmélkedni és imádkozni lehet, hanem mobiltelefont használni is.
A Kaukázus térségében, így Azerbajdzsánban is, Jézus apostolai, köztük Szent Bertalan terjesztette el a kereszténységet. Így a világ első keresztény államai közé sorolják Azerbajdzsánt, Grúziát és Örményországot. Utóbb azonban a perzsa hódítással Azerbajdzsánban a zoroasztriánus vallás terjedt el, majd ezt követően az arab hódítással a muzulmán hit vált dominánssá. Így a kaukázisi országok közül ma Azerbajdzsán az egyetlen muszlim hitű ország, ahol a lakosság 80%-a síita muzulmán. Ezt a mecsetet a Kaukázus legrégebbi mecsetjeként tartják számon, 743-ban épült. Az itt lakók évszázadok óta készítenek részből dísztárgyakat, edényeket, gyertyatartókat és más dolgokat. A lahicsi rézművesség még az UNESCO világörökség listájára is felkerült. Úgy tartják, hogy ezen a környéken találták fel először a szamovárt, és az oroszok is innét vették át annak a használatát. Mivel ezen a környéken gyakoriak a földrengések, így a találékony helyiek egészen sajátos építészeti stílust alkalmaznak. Mint látjuk, a kövek közé vízszintesen fagerendákat fektetnek, így egy földrengés esetén a kövek elcsúsznak a fán, és nem omlik össze az épület. Lahics egyébként tipikusan az a turista lenyúlós hely, ahol gyakorlatilag minden azért van, hogy a turista minél mélyebben a pénztárcájába nyúljon. Azt mondják, hogy a szamovárban készült tea sokkal finomabb, mint a más módon készült teák, mert hogy a faszén valami olyan aromát ad neki, ami utolérhetetlen. Ez a híres nevezetes kutáb, ami nemzeti eredet, és ezen a domború sütőedényen készítik. Maszla? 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 Maszla, ja, minden. Ez a vajomassa. Mennyi mana? Two mana. How much mana? 2 mana. 2 mana. Az olcsó. Veszel? Adin? Va? Kér még valaki? Én nem kérek, köszönöm. Adin? Akkor 2. Va, može. 2? Va. Csak nézem, hogy ezt filmezem, hogy készül. Ó, és csak. Maszla? Csücső? Maszla, može. Hát ilyen pecsezselyen, vagy Nem, szerintem ez ilyen zöld fűszermix lehet. az lehet. A
Szilárd kérdezem. Miközben kisfalu albán keresztény temploma felé haladunk, beszéljünk egy kicsit az albán kereszténységről és az albán királyságról. A névazonosság teljesen véletlen, semmi kapcsolat nincs az azerbajdzsáni albán királyság és a mai balkáni Albánia között. Annak idején albán királyságnak nevezték ezt a területet, amely a korai keresztény államok egyike volt. A mai napig megőrizte egy csekély népcsoport a kereszténységet, mintegy 30 000 fővel. Őket hívják albán keresztényeknek. Kis templomát tartják a Kaukázus legrégebbi keresztény templomának. Ma már nem egy aktív templom, csak múzeumként működik. A területen végzett régészeti feltárások minden esetre meglepő eredményekre jutottak. Számos sírt találtak több mint 2 méter magas csontvázakkal. A 2 ma is működő albán keresztény templom egyike Nis vagy Nics falucskában található. But still they're Christians. And from the beginning, this area was a really Christian area. They start the settlement from this area. And see, they had their own flag. So we can see the cross, right? And 4 symbols of that. Like symbolize 4 elements, like water, air, fire, and earth. 4 symbols of Caucasian Albania. It's like a surname, one of the important person from here. But still, Elisha was the one who it A ma élő albán keresztények az udi népcsoporthoz tartoznak, és a saját speciális nyelvjárásukat beszélik. Az udi emberek természetesen egyáltalán nem különböznek ránézésre a többi azeritől. A törökök úgy mondják, hogy egy nép és 2 ország, mivel az azerieket is törököknek tekintik. Azerbajdzsánban a mintegy 90% azeri mellett azonban 20-30 népcsoport is éldegél. Jó részük iráni perzsa eredetű, vannak orosz eredetűek, de ott élnek az úgynevezett hegyi zsidók is. A hegyi zsidók az úgynevezett Vörösfaluban élnek, amely a világ egyetlen Izraelen kívüli, teljesen zsidók által lakott települése. A 18. század közepén a gubai kánság uralkodója védelmet nyújtott a környék zsidó közösségeinek.
Több kisebb faluból ide telepítették őket, és így jött létre az önálló zsidó település. A hegyi zsidók nem askenázi és nem szefárd zsidók. Őseik valószínűleg az ókori Perzsiából érkeztek a Kaukázusba több mint 1000 évvel ezelőtt. Ehhez képest saját nyelvük van, tehát nem héberül beszélnek, vagy nem is jiddisül, hanem a juhuri vagy judeo-tat nyelvet beszélik, ami egy perzsa eredetű nyelv és néhány héber szót is tartalmaz. Mára már jóval kevesebben élnek itt a településen, hiszen a Szovjetunió szétbomlása után, aki tehette, elment külföldre, de nyaranta visszatérnek. Így 2 zsinagógájuk van, a nyári, ami sokkal több fő befogadására alkalmas, és a téli. A kíváncsi tekintetek ellen emelt magas falak mögött módos házak húzódnak meg, hiszen az innét elszármazott zsidók igencsak nagy gazdagságra tudtak szert tenni a világ különböző pontjain. Innét származik Oroszország leggazdagabbnak tekintett embere is, akinek pompás palotája a falu kellős közepén terpeszkedik, de nem lehetett látni a magas kerítés miatt. A faluban természetesen több mikve is található, hiszen minden zsidónak kötelező egy héten egyszer legalább, lehetőleg a pénteki napon megfürödnie, hogy tisztán álljon a szabát elé. A mikve ezen szobája egyfajta emlékezetőrző helyiség, ahol a helyi nevezetes emberek mellett a családok is elkezdték írni a saját családfájukat, hogy megőrizzék és bemutassák a saját gyökereiket. A Vörösfalu gazdagságát legjobban a Helytörténeti Múzeum bizonyítja. Hihetetlen felszereltséggel, interaktív eszközökkel, kényelmes székekkel, egyedi monitorokkal mesél a hegyi zsidóság életéről. Ott jártunkkor ember alig volt az utcán, ellenben a stratégiai pontokon annál több rendőr az izraeli-iráni háborúra tekintettel. Azerbajdzsán egyébként egy rendőrállam, ahol a rendőröknek és a katonáknak kiemelkedően magas a fizetésük a többi azeri réteghez képest. De kell is ekkora fegyveres erő, nem csak a külső fenyegetettség, nem csak az örmény-azeri konfliktus miatt, hanem a belső fenyegetettség visszaszorítása, a rezsim biztosítása érdekében. Azerbajdzsán története tulajdonképpen a Kaukázus, Perzsia, a török világ, Oroszország és a Közel-Kelet találkozásának története. Földrajzi helyzete miatt évszázadokon át kereskedelmi útvonalak, birodalmak és vallások meccéspontjában feküdt. A Sejem útnak is fontos állomása volt Azerbajdzsán. Rendszeresen karavánok haladtak át az ország területén,
aminek a legszebb világörökség részét képező emlékei Saki városában vannak. Saki a Kaukázus déli lejtőin a kereskedelmi útvonalak közelében feküdt, és híres volt többek között a selyemről. A mai napig folyik itt selyemgyártás, és a karavánszeráj üzleteiben lehet vásárolni selymet, illetve műselymet. A Saki Kán nyári palotája Azerbajdzsán egyik legszebb történelmi épülete, és a város UNESCO világörökségi központjának égköve. A 18. században épült, amikor Saki a Saki Kánság központja volt természetesen. Nem egy hatalmas palota, hanem inkább finoman kidolgozott uralkodói pavilon, kívülről elegáns, belülről viszont káprázatos. Azerbajdzsán karakterét és kultúráját alapvetően határozza meg az is, hogy egy kaukázusi országról van szó. A kopársziklák között egészen elképesztő körülmények között élnek emberek, de járnak ide kirándulni, piknikezni is. Ez pont egy piknikhely egy kilátóponton. Hinalik a legmagasabban fekvő falu, 2300 méter magasan van. És ez itt a vendéglátónk háza, itt fogunk ebédelni. Hagyományosan Hinalik lakói pásztorkodással, állattartással és hegyi gazdálkodással foglalkoztak, mára azonban a turizmus egyre nagyobb jelentőséget kap. Ezt is bizonyítja, hogy saját hálószobájukban terítettek meg nekünk. Hinalikban az emberek a saját nyelvüket beszélik, a hinaligot, amit sehol a világon másút nem, így más meg sem ért. Az épületek kőből és marhatrágyából vannak. Ezért az egész faluban föl van halmozva a marhatrágya, amit részben építkezésre, részben tüzelőanyagnak használnak, és az egész falut enyhe szarszag lengi be. Hello!
Így pontosan annak lehetünk tanulja, hogy az asszonyok a marhatrágyából marhatrágya téglákat készítenek. A felhőkbe burkolózva a Kaukázus 4-5 ezer méter magas csúcsait látjuk, illetve látnánk, ha nem lenne felhő. Mint minden tisztes muzulmánok lakta faluban, itt is van mecset. És pazar panoráma. Az önálló Azerbajdzsánt 1993-tól Heydar Aliyev tábornok vezette, aki korábban a KGB kötelékében dolgozott és egy szovjet vezető politikus volt. Ő azonban stabilizálta az országot, és megnyitotta az utat a nyugati olajcégek rendszert hozott létre, ma fia Azerbajdzsán elnöke.